Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személyeddel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi van vele. Úgyhogy ma ez lesz a téma, úgyhogy hozzá is kezdek. Mi a helyzet ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, gondolatairól, életéről, bármiről, mi az, amit megtudhatunk róla, mi az, ami úgy látom, hogy neki van egy olyan kapcsolat az életében, ami egy olyan kapcsolódásnak mondanám inkább, ami egy olyan idősebb nőhöz köti, aki nem biztos, hogy idősebb, de mindenképpen bölcsebb, okosabb, vagy legalábbis ő felnéz rá, akitől ő most távol van, viszont nagyon sokat gondolkodik azon, hogy mit csináljon ezzel, hogy maga, vagy hátrahagyja-e maga mögött ezt a kapcsolatot, vagy mi legyen vele. Na nézzük itt a tolvajt. Hát nem nagyon tudja hátrahagyni a kapcsolatot, mert láthatóan ez a kapcsolat számára egy nagyon-nagyon-nagyon kedves személlyel van. Tehát amellett, hogy ő felnéz erre a nőre, a személyre, mindegy, jelen esetben, amellett ő nagyon is kedves a számára, a szívének, de láthatóan itt elválasztja őket, vagy a munka, vagy a távolság. Na még nézzük akkor ezt a katonatisztet, hogy mit tudhatunk meg erről. De az is lehet most így ez alapján, ami itt kijött, hogy ez egy másik személy, és akkor itt mondjuk egy hármas kapcsolat, vagy egy olyan kapcsolódásról beszélünk, ahol ez a másik személy, ez mondjuk az édesanyja, vagy egy olyan fontos családi személy, aki nem azonos ezzel, viszont azért van itt a dilemma benne, mert hogy most mit csináljon. Láthatóan itt hátat fordítana már ennek a kapcsolatnak, hátrahagyná azt a dolgot, és a szíve szerint, de valójában a gondolataiban, az eszével, meg ennek a másiknak fordít hátat, illetve azt akarja hátrahagyni, mert azt hiszi, hogy az a könnyebb megoldás. Nagyon sokszor lehet ezt tapasztalni, hogy az eszünkkel kigondoljuk, hogy jó, akkor én képes vagyok arra, hogy akkor ezt a kapcsolatot befejezem, ezt a dolgot abba hagyom, és ugyanakkor pedig a szívünk meg egészen mást mond, és nem tudjuk befejezni, és olyan, mintha itt most egy ilyen helyzetről lenne szó, hogy ennek a szeretett személynek van az életében egy olyan kapcsolódás, ami egy régóta tartó kapcsolat, ahol van egy tőle bölcsebb személy, akire ő valamilyen módon felnéz, viszont ez eltávolítja őt, vagy távol tartja őt egy másik személytől, aki viszont nagyon-nagyon kedves a szívének, aki iránt mély érzéseket táplál, és nem tudja, hogy most akkor mit csináljon, hogy kinek fordítson hátat, kit hagyjon hátra, mert a szívével ezt tenni, az eszével meg azt gondolja. No, hát egy ilyen bonyolult szituációt látunk most, de úgy hiszem, hogy akik itt vannak,
ő nekik ez a bonyolult szituáció nem ismeretlen, legtöbb, vagy nagyon sok esetben van ilyen nehézség. Na megnézzük akkor egyébként, hogy akkor mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan. Hát ő-e az a valamelyik személy, lássuk azt, hogy ő-e az a valaki. Mit gondol? Hát gondolkodik, ezerrel gondolkodik, rengeteget gondolkodik, éjjel-nappal ezzel van elfoglalva, hogy mi az, ami őt emellett a szívének kedves személy mellett tartja, aki te lehetsz, mert hogy rólad kérdeztük. Mi az, ami miatt ő nem tud eltávolodni, ami miatt újra és újra itt van, és ott találja magát, és mit évől legyen, és akkor a gondolatra kérnék szépen, hogy mit gondol még, mit tudhatunk meg. Hát a távolság az megnehezíti a kettőtök kapcsolatát az ő gondolatai szerint, viszont fel is tüzzeli az ő szenvedélyét, bár ez így nagyon nehéz neki lelkileg is elviselni ezt a szituációt, hogy külön kell lenni, de forr benne a szenvedély, a tűz, a hív ott van benne, és jönne, de a körülmények megakadályozzák, és leginkább az anyagi nehézségek, és arra gondol, hogy neki muszáj tekintettel lenni arra is, hogy hát az anyagi dolgokra. Nézzük az örvendezést. Úgy tűnik, hogy szeret veled lenni, amikor együtt vagytok, szerencsésnek és olyan nagyon jó érzéssel tölti el, amikor ti együtt tudtok lenni. Az őt építi, támogatja, feltölti, hát valószínűleg akkor ezért is ilyen kitartó egyébként veled kapcsolatosan, mármint azért is van veled ezért, vagy ilyen kitartóan, mert ezt kapja meg, legalábbis ő így gondolja, hogy ezt mind megkapja tőled, ami ő neki nagyon-nagyon pozitív összességében. Az otthonosság érzésétől kezdve, akár azt, hogy a kommunikációt is, és például ide beletartozhat a kommunikációba az is, hogyha nem kommunikáltok, tehát hogy így nem azt éli meg például kommunikációban, hogy állandóan számon van kérve, ha már nézzük, ugye az előbbi kapcsolatban volt ott egy személy, akinek ő hátat szeretne fordítani. Lehetséges, hogy azért akar annak hátat fordítani, mert állandóan elszámoltatta, állandóan, hogy hol vagy, mit csinálsz, miért odamész, miért nem ekkor jössz, miért úgy csinálod, miért nem így csinálod, és ebbe bele lehet fáradni, még hogyha szeretjük is a másikat is, egy idő után az egész a hátunk közepére se kell, és akkor bizony egy nagy megnyugvást jelent, hogyha például nincsen ilyenfajta zaklató üzenetek, kérdések sorozata, hanem elfogadják, hogy majd mi mondjuk akkor, amikor kell, vagy amikor valami bajunk van. És ő olyan, mintha ezt nagyon értékelné, vagy ezt is értékelni, hát akire ez igaz persze. Na megnézzük, hogy egyébként milyen érzései vannak a nézővel kapcsolatosan ennek a személynek, mit érez ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan, milyen érzései vannak, mit érez ez a
szeretett személy a nézővel kapcsolatban. Mit érez a nézővel kapcsolatosan? Dühös. Dühös. Szerintem magára dühös, hogy túlságosan sokat totojázik, túlságosan is túl sokat agyal, túl gondolja az egészet. Itt az is lehet, hogy vannak függőségei, és a függőségeivel kapcsolatosan totojázik túl sokat, tehát hogy attól nem tud megszabadulni, vagy azokat nem úgy tudja kezelni, hogy a számodra elfogadható legyen, és akkor emiatt dühös magára, mert egyébként meg szeretné, én azt gondolom, na nézzük akkor az özvegyembert. Bizony, annyira szeretné azt a nagy változást az egész életében, hogy veled jó legyen, tehát hogy amit remél, az annyira szeretné, hogy ez a reményei azok teljesülnek, és a reményei azok ezek a nagy változásokra vonatkoznak is, mint amit itt is mondtam, hogy a totojázása miatt ő nagyon haragszik magára. Na nézzük a hamisságot. Van, akinél azt jelenti ez az egész, hogy ő nagyon erőteljesen érez irántad, nagyon-nagyon erősek az érzései, és fél attól, hogy ezt te nem viszonzod úgy, ahogyan ő. Fél attól, hogy egyoldalú az ő szerelme, és nem kapja meg azt a cserébe, amire ő vágyik, és ez is ott van bent a gondolataiba, és ez is bosszantja őt nagyon. Na nézzük akkor még a gondolatot, hogy vajon honnan ered ez az elképzelése, hogy nem szereted eléggé, vagy hogy ő jobban szeret téged. Hát ő a szívének, a lelkének, a társának gondol, egy olyan isteni égiek által elrendelt személynek, aki az ő szerencsemadara, aki számára a boldogságot hozza el. Minden szempontból itt azt érzékelem, itt ezt a nagyon-nagyon tiszta szeretetet érzek a részéről, ezt a csodálattal vegyes szeretetet, amikor rád gondol kifejezetten akkor, de ő maga tele van kétséggel a saját totojázása miatt, de hát ebből tulajdonképpen azt lehet megérteni, hogy ő eddig nem ismerte ezt az érzést, és most olyan dolgokat kellene megtennie, amire még nem áll készen. Viszont tudni kell, hogy amikor egy ilyen érzéssel találkozik valaki, akkor pontosan azért történik mindez, hogy ő ennek az érzésnek a hatására megváltozzon. Mondok egy példát, például akinél a bikában van a Vénusz, a bika jegyében van a Mars. Az ő esetükben nagyon, ők nem fognak a külső kényszerítésre reagálni. Ők semmit nem fognak tenni, hogyha valaki olyan helyzetbe hozza őket, hogy rá akarom kényszeríteni valamire. Az ilyen jegyűeknél nagyon fontos az, hogy ők belülről
érezzék a változtatás szükségességét. Tehát mivel a bika jegye az egy szilárd jegy, az nem változtat, az olyan, mint oda be lenne betonozva bárhova, érzelmileg is, mert ugye most a Vénusz és a Marsról beszéltem, vagy a Holdról is, tehát az is érzelmileg betonozódott oda, ahol van. Tehát ahhoz, hogy ő onnan kimozduljon, ott neki belülről kell egyfajta olyan átalakuláson átesnie, amikor ő változtatja meg. Tehát, hogy őt nem lehet valahonnan csak úgy kitúrni, ha ő nem akar elmenni, akkor ő nem fog onnan elmenni. És ezt most azt érzékelem, vagy az valamiért ez jött be most, hogy ő egy ilyen folyamaton megy keresztül, hogy neki ezzel a mit totojázok még gondolatmenettel a saját belső érzelmi átalakulását kell megélnie, hogy és ehhez kell az, hogy ő értékeli már azt, hogy te milyen vagy, mit jelentesz a számára. Ez már egy nagy előrelépés, de még mindig ott tart, hogy ő ennek az érdekében egyenlőre nem tud tenni semmit, bár itt a félelem, hogy jaj, mi lesz, hogyha ő mégsem szeret, jaj, mi lesz, hogyha őt elveszítem. Tehát, hogy így ez az ösztönző a számára a belső átalakuláshoz, amit itt is mondtam, tehát, hogy ő neki meg kell úgymond egy kicsit belülről halnia, hogy utána föltámadjon, és egy teljesen más módon tudjon rád nézni, vagy hozzád kapcsolódni. Na, megnézzük akkor azt, hogy mire lehet számítani a következő néhány napban, egy hétben ettől a személytől, mire lehet számítani a néző, mire számíthat ettől a szeretett kedvestől a következő néhány napban, mire számíthat. Hát, nagy örömre. Olyan, mint hogyha... Hát lehet, hogy ő neki lesz egy olyan programja, ami elég sokba kerül, de úgy látszik, hogy a középpontban mégis a vágyai lesznek. Na, megnézzük itt, mit keres itt ez az özvegyasszony. Mit keres itt ez az özvegyasszony? Lehetséges, hogy mégiscsak lesz itt találkozás köztetek, aminek ahhoz lehet köze, hogy ez az özvegyasszony éppen úgy olyat fog csinálni, ami azt váltja ki a szeretett személyednél, hogy ő, hát mondjuk így hozzád menekül, hogy talál rá módot, talál rá lehetőséget. Persze másoknál meg azt jelenti, hogy pont ellenkezőleg, hogy bele fog szólni, és akkor emiatt nem lesz, még a tervezett találkozásból sem lesz semmi, mert itt nagyon is hatással tud lenni a kapcsolatotokra. Na, nézzük az örvendezést. Régen is jól működött, és reméli például ez a szeretett kedves, ez a szeretett személy, hogy régen jól működött a kettőtök kapcsolata, akkor ez nem fog változni, bár ott van benne a kis ördög, és ott van benne a félsz, hogy mégis mi lesz, hogyha, de én azt gondolom, hogy itt főleg azoknál, akiknél azt éri el, hogy akkor csak azért is ott hagyja, és itt az özvegyasszonyt is csak azért is létrehoz egy rendkívüli találkozót, ami nem volt betervezve, ott ez a kis ördög azért az kevésbé fog érvényesülni.
Hát, köszönöm, hogy itt voltatok és megnéztétek. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, a kommenteket, mindenféle interakciót. Én remélem, hogy segítenek ezek a videók, amiket elmondok, megértsük, hogy hogyan működünk, és mindenkinek minden jót kívánok, addig is, ameddig valamilyen módon találkozunk újra. Sziasztok!